Na, sziasztok! Ki lett állalva szépen az ételünk, amiről az előbb beszéltem, majd úgy teszem föl nyilván, hogy a két videó összefügg. Tehát én mondtam, hogy ez isteni finom pálcot kapott, nem csak ugye látjátok a szezámmak, hanem ilyen tényleg juharszirupos, sörös, mézes. Na, ezt a sört kapta. Hát nem sokat látjátok, nem sokat öntöttem bele. Ez ilyen Guinness, ilyen barna sör, és még nem ittunk ilyet. Én is megkóstolom, iszok egy pohárra, mert jó hideg, de ez egy nagyon erős sör, 8%-os, képzeljétek el. Várjatok, lehet, hogy itt mutatja. Hát nem tudom, hogy ti látjátok-e. Na mindegy. Úgyhogy ezt a sört fogjuk majd hozzá leöblíteni. Látjátok, szalmakrumpli lett sütve, nagyon finom, hagymakarikák. Ez az isteni finom, cupákos, mézes, hát egy ilyen sörkorcsolya, mondhatnám úgy is, nyári egytálétel. Na és ilyen lett a finom zöldséges feta sajttal össze keverve itt a pritamin paprika, padlizsán, a cukkini, fokhagyma, zöldhagyma, petrus, minden, bazsalikon, minden van benne. Úgyhogy higgyétek el, hogy egy iszonyatosan finom ízvilág. Lehet, hogy az én kamerám nem úgy adja vissza a színeket, de én szerintem nagyon jól néz ki még így is. Szerintem szép. Úgyhogy hát nagyon, nagyon jó lett. Úgyhogy, és ezzel a sörrel most le fogjuk öblíteni, mert miért is ne? Néha nem árt egy kis barna sör. Bár én inkább a búzasört szeretem, de jöhet egy kis barna sör is. Nem vagyok egyébként sörös, de most ez szerintem ezután az étel után jól fog esni, mert most ma itt eléggé meleg van, ilyen kis füllet süt a nap, úgyhogy hát ilyen kis nyárias, mediterrános grill egytálétel, receptötlet, fogadjátok szeretettel. Isteni finom, megkóstoltuk, úgyhogy nem fogtok benne csalódni, hogyha elkészítitek. Ha valakit a pontos arányok, hát amennyire lehet, meg tudom adni, ha érdekel, természetesen leírom. Addig, amíg nem érdeklődik senki a receptjeim iránt, addig nem fárasztom magamat, mert örülök, hogy megmutatom, elmondom gyorsan, aztán ha valakit érdekel, akkor viszont nagyon-nagyon-nagyon szívesen megosztom pontosan, hogy hogyan készítettem. Na, úgyhogy mindenkinek csupa szépet, jót kívánunk, még egyszer vigyázzatok magatokra. Sziasztok!